Bár is szívében itt álljon a barikád. Kezdjük hát, mindenki tudja a feladatát. Ne féljen senki, fiúk, csak bátorság. Hát, terissel ekkora erővel törnek ránk. Ez hát a cél, a barikád ismerős végül még. Sorsom volt, ifjúként. Felkél a nép, az volna szét. Kushadnént egy serény. Hívjuk, eljönnek még! Hey, kisfiú, ez nem játék. Eponin, te vagy mennyi nét? Tudom, itt bármit történhet, hadd legyek mégis ön mellett. Támadni fognak, menned kell, még lelőnek, Ponin, mennyi nem. Tessék, most végre engem félt, tudtam, hogy kedvel, tudtam rég. Ponin, kedves, ha megtennéd, az életem az, mit rád bíznék. Vidd ez a levél Cosettéjad neki, áttán ott van még. Nem engem lát, nem engem fél. Hadd csak itt nálam, ezt pedig fogadd el, megszolgáltad. Légy óvatos, ha visszamész, az utca most ezer veszély. Drága Cosette, ki lelkemben élsz, bárhova mennél? Egyetlen adna csak, hogy láttalak, de sorsom te lettél. Ha meghalnék a harcban, mi vár, búcsunként őrizd ezt. Most, hogy tudom már, hogy szeretsz várni, a halált nehezebb. Kérem Istent, vezessen haza te hozzád. Imádkozz Máriusért, ő érted, mondd imád. Senkim sincs már, hová is mennék? Nincs otthonom és nincs barát, egy lélek sincs, akihez szólnék. Ha itt talál az ég, őt álmodom megint mellé. Sokszor van így, ha jön az ég, egy magam kóbornok az utcán. Rágondolok, és olyankor azt képzelem, mellettem ő áll. A város ágba bújt, a bűvös képbe felgyújt. Senki már, ő sincs, csupán egy álom. Elkísér, én érzem őt, és látom. Bár nincs itt, de érzem könnyű karját. A lélegzete melegít, nem szól, de hallom hangját. Kár a kép, s az utca kő úgy csillog. Szín ezüst, ha esőt küld az égbolt. Fönn a lom közt, hány csillag fénye fészkel, s én mindenben csak őt látom, mert őt idézi. Nem kell, hogy mindez képzegés, és ki magát csalja így, bolond az mind. Rám se néz, és mégis szeretem én örökké, míg csak én nem kell, csak ő kell, de lásd az éj, ha elszáll.
szomorúság. A szél csukált, a lombok is csak panaszukat zúgják. Ő csak ő, ha értené, ha látná. Én így, csak öncsalás, csak ábránt. Előlel az élet rejtint titkát. A világ csak a boldogság, de én rám nem az várt. Csak őke. Csak őke. Ő minden, ha nincs is senki más. Még élünk, nem törnek ár. 500 légió, mint a pokorra száll. Hátra követjük sorsunk parancsszavát. Sorlapó vagyok, mint hasadtuk a vagyját. Megyünk életre kér. Testvér, ha meghalok a szabadságért, néző testemet használ, fedezik ki. Bárki támadjon ránk, várunk rá. Most, hogy tudod a tervüket, az előny miénk. Cserre cselt, százat találunk még. Testvér, mi a poklot is legyőznénk. Nos hát, ördögi a terv. Ma éjjel nem támadnak még. Előbb kiéhezhetnek, csak aztán rontanak közén. Onnét jobb felől jön majd a fő csapás. Hazudik! Na drága jó felügyelő, szép jó estét. Ez Zsaver úr, a főrendőr, egy mocsok szemét. Egy szavát el ne higgyétek a spicliének. E nagy fiúnak végzete egy kis embert. Egy kis ember, ha hát harcol rendesen. A lövésektől, sebektől nem retten. De a kis kölyök kutya, kit farba billentesz, még nagyra nő és úgy vigyázz, hogy megveszed. Ha neked röntgőz hadsereg, segíthet. Bravo, kicsi gavrosma, a legnagyobb te vagy.
Hát zsorrá mond, mit kezdjünk a mérges kígyóval? Kötözzétek meg, s valaki hátul őrizze, az emberek ma ítélnek a sorsot, hozzáve! Most itt helyben lőjük főbe! Timbiz megtáncoltatnám, és ezt tenni helyünkben sajnos nem lesz fogja rá. Most vagy későn, olyan mindegy, ti is felfordultok mind. Halál minden árlóra! Szép kis bíróság ez itt! Páne harcokból nem éljünk, de amit kezdünk tovább él. Hívve mindig halljunk meg, mint rendőrként, vagy spitzülitét. Vigyétek, üntesd el, fegyvercsészbe támadnak! Ne lőjetek! Egy fiú vászik át a barikádon! Nagy ég, miért jöttél vissza? Bonin, mi dolgod itt? Mondd hát! Láttad Cosettet? Dántőre hoztál hírt? Ott a levél az apjánál, ő átadja és választ hoz. Rendes ember, bízhat benne, fogjon meg, jaj, nem bírom. Eponin, mondd, mi a baj? Mi ez a nedvesség, új Jézusom? Ponin, hisz ez vér, segítség kell, hisz vérzel mindenhol. Meggyógyít, ha így néz rám, Norán, már nem is fel. És néhány csepp eső. Nekem már úgysem árt. Így jó, hisz itt van, átkarol. Egész testével úr, nem íg, nem mozduljon. Eső a virág szirmot bont. Te élni fogsz, Ponin, uram, segíts! Bár volna szó, mely téged meggyógyít. Csak tartson itt a karjában, így fogjon át, oly gyöngít. Ha még én száz életet, bár tudnám, hogy tegyen, ne félj! Nem hagylak el. Csak néhány csepp eső, s a múlt, oly távol, messze már. Hisz itt van, átkarol, egész testével úr, s én karjai közt alszom el. Az út, amelyen jár, áldott legyen, az ég is tisztulna, szólít a csend, s a lélegzetem menekül. Szívem most hazatér. Meggyógyít, s ha így néz rám, így jó már, nem is fáj. És néhány csepp eső, neked már úgysem árt. Nézd rám! Hisz itt van, átkarol, egész testével úr, amit csak alszol. Eső, a virág szírmot. Mond. Elsőként esett el közülünk ez a lány. Úgy hívták Eponin,
Mocsokban élt, még élt, de bátran és tisztán. Megőrizzük nevét, bennünk él ezután, velünk harcol egy ruhás férfi jön. Ki küldött? Mit akarsz? Eljöttem, hogy harcoljak. Hadd jöjjön, enged hát! Az egyenruhátom nét van. Csak így jöhettem át? Hát nem éppen egy ifjonc. Még azt mondhatnék? Nézze csak azt a foglyot ott. Ő is önként jött. Egy spionót hívják, Javert. Azt is megbánja még. Készüljünk, újra támadnak. Fogja hát egy derét. De hátba lőni bennünket nem túl nagy dicsőség. Egy osztag közeledik a barikádhoz! Hát mögöttük, ott jönnek még vagy 50-en! Marius, te mellettem állj! Nézzétek, hogy futtak! Ez a nap a miénk! Hagyjuk az ünnepést, nincs ezzel vége még! Uram, helyén a szíve, épp a legjobbkor lőtt! Önnek köszönet jár, ha a barrikád győz! Nem kell, hogy köszönjék, én inkább más kérnék! Tessék, ha rajtam áll! Adják nekem Javert, hadd intézzem el én! A törvény halott szó, a világ egy szemét gomb! Tegye, mit tennie kell, most már a magáé! Az ellenség még nem adta fel! Gyerünk vissza, barátaim, őrhelyünkre! Álljunk újra harcra készen! Az éj mindjárt leszáll! Hát így vagyunk! Ezt vártad egy életen át? Most bosszút állsz? Kész, Markus! Ez illik hozzád! Sokat beszél! Ön szabad, elengedem! Nem értelek! Menjen innét! Balzsan, vigyázz, nem úszod meg! Katrottyone! A tolvaj mindig tolvaj lesz, sejtem már, mi lesz az ár. Életet életért, Jean Valjean üzletet kínál. Ég csak meg, nem érdekel! De ha elengedsz, vigyázz, egyszer még felelned kell! Most is téred, ahogy mindig tévedett. Ember vagyok, és nem rosszabb, mint más. Én szabad, nincs alkú, nincs feltétel, nincs üzlet, nincs ígéret, nincs gyűlölet, hisz régen volt. A törvény küldte rám akkor ott. Ha ezt itt élve megúsznám, a Rue du Plumet 55-ben megtalál. Nem kétlem, eljön, értem majd. Menjen. Fejrák, őrségbe menj, tán hajnalig nyugtunk lesz már. Minden harcos vérrasszon, készen kell állnunk bármikor. Közel a végső harc, ma senki sem aludhat. A
volt a bor. Testvér, igyár, bor és dal, a nép, a sok szép lány, aki fejünkbe száll, mint a mámor, mely az ágyukba vár, igyár. Az a
a nép? Hányan választották harc helyett a rettegést? Nem állt mellénk a nép, ne dobjuk oda mindannyiunk életét. Asszonyok, lányok, gyermekes apák, búcsúzzatok és menjetek el! Búcsúzz el, testvér, így áll, bor és dal, most még mi. Volt egy álom, volt egy szent barátság, idő elment törvét, légyünk rohát. Meghalott testvér vele. Thank you.
egy kis arany, fogba ágyazva. Elnézést, uram, ezt ön már úgysem használja. Ezt játék lesz eladni, na menj a többihöz. Be a tarsolyba, e patkán zsinattól csak egy ugrás a pokol. Lassan a bűzt is megszokom. Hisz valakinek ezt is el kell végezni. Temetetlen hullák, rend és törvény fején áll. Az én munkám egy szerény áldozat csupán a köztisztaság oltárán. Csinos kis darab, a pocsékba nevesszen, az bűn volt a szent igaz. Jó uram, lekakár, a szép csecsebecsé, le a fiúról, hűszíve már nem dobog, röpke ideje letelt, de az órája az még ketyeg. Hát ilyenkor kell gyorsan végezni, még mielőtt a termés, itt a sárba belevész. Az egészettől rám van mit menteni, még a csatornákba csordogál a vér. Tépvilág, kutya kutyát zabál, semmiért egymás vérét isszák, és ő az úrot fel, oly halott mered. Mint evén, sánta köszvényes láb. És ha megy boltra függesztem szemem, csak a vigyorgó hold néz rám. Az aratási hold röhög rám. És nincs több adósság. Megint a kegyes jó lélek, az irgalmas fegyenc. Meghalíthat, igen! Még él, Javer! Még lélegszik, még él! Őt miért? Jó, hát figyelj! Őt miért nem gondolom! Menj hát, megvárlak! 24-601! Mert miféle ördögi lény, ennyi az üldözőjét megmentést nem tudom még. Viszont a barrikádnál sorsom a kezében volt, csak lő rajta át, hogy végleg eltűnjek ott. Kezében kész tudtam, csak lögnie kell, de bosszúért visszaadta életem. Átkozott legyen, ha élni tudnék, egy tol vagy egy bűnöző adósaként. A törvény vagyok és a sérthetetlen, mocskos kis rágalmát kiöplendem. Nincs egy hely, mert osztozhatnánk, vagy Javert, vagy Jean Valjean.
és megtettem, mit kért. Megtettem azt, mit soha még. Miatta megszegtem a törvényt, és futni hagytam, nincs rá mentség. Jobb lett volna, ott megöl, jogában áll. Megfosztam becsületemtől, az életem pokollá vált. Van-e más igazság, erősebb a törvénynél? Miben hisz egy ilyen bűnös? Felmentés kitől remélsz? Hogy éljek kételek közt én? Ki kétség sosem kínzott még? Kőből volt szívem, és most leszket. A világ eltűnt, megnőtt az árnyék. Mennyből vagy pokolból jött ő? Honnét tudnál? S ő tudja azt, hogy megölt. Azzal, hogy megmentőmé vált. És most nyelj el, sötét éj! Jeges űr, tajtékzó ár, harsog szúcs, habzó örvény, vár a végtelen homály. Az a világ nem kell már, mely a tiéd, Jean Valjean, eltűnt, mint a csillagfény. Nincs már út, mely él rám fár. Mely sosem gyógyul. Ez a gyász csak fáj és fáj. Üres szék, üres az asztal, a sok barát meghalt, nincs már. Itt ültünk hát annyi estén, szavak gyúltak, s nőtt a láng, mely a holnapnak világít, az a hol
divat. Ezt még vívtak, és mi hittük, velünk győz az új világ. Talpra hát a dal, hogy zendült, mi most izzenk, ide bent, de győződát lett mind a szó. A dal végső imádság, egy szétdúld barrikád romján. Vérző arcotok még látom, hangotok még itt kísért. Ez a seb már sosem gyógyul, ez a gyász örökké ég. Tűnő árnyékok az ében, bocsássátok meg nekem azt, hogy itt vagyok, hogy élek, és ti már nem jöttök sosem. Miért kellett, ó, miért? Már tudnám, meghalnotok ifjúként. Üres szék, üres az asztal, barátok, egy sincs többé. Csak azon tűnődöm, ki hozott haza, ki volt a megmentőm. Ne töprengj ezen, szerelmem még annyi év vár kettőnkre, ami rossz volt, nincs többé, mi együtt leszünk eztán örökké. S minden év azt az ét idézi majd, azt a bűvös édes dal. Csak rád már egy szép, mit átjár a pád, mert most is szédít minden szó. Nagy ég néztél, nevem csak tudtad akkor mi. Így volt, így volt, kisasszony, mondja hát. Tudtam, hogy elveszítem én. Kozett, kozett, szerelmes boldog ifjúság, hogy vártam rá. Legyen hát, csak te vagy, így legyen. Ne hidd, hogy most fárad szív, hisz ez mindig. Mit mondhatnék, hogy köszönjem meg én, hogy nekem adta őt, hogy Kozett az enyém. Ön itt él majd velünk, s nem lehet olyan nap, hogy ne érezné szeretetünket ön iránt. Apánknak hívjuk majd, hisz mindkettőnknek már apánk. A szavakból, fiam, valamit még tisztáznunk kell. Ön őszintén beszélt, nekem is ezt kell tennem. Van egy ember, uram, egy üldözött fegyenc.
mindez csak önnek szól. Cosette se tud erről, volt bánata elég, ne tudja meg soha egy bűnös történetét a régmúltból. Volt egy ember, a neve Jean Valjean. Kenyeret lopott, hogy megmentse nővére kisfiát. Majd 20 évig ült börtönben ezért. Tengerveríték most elbűnét. Még egy napon a törvényszegbe eltűnt állíve. Hogy mondhatná mindezt el Cosette-nek? Hiszen őt el fogják elveszíti Cosette is becsületét. Így nem élhet itt önökkel, sorsa magány lesz örökké. Mert ő is én. Igen, én, Jean Valjean. Ha igaz ez, akkor sem tehet így, uram, nem mehet el. Akármit mondanék örről Cosette-nek, nem hinné el nekem. Mondja azt, hogy el kell utaznom, s az út hosszú lesz. Mondja azt, hogy féltem a búcsútól, így könnyebb lesz mindkettőnknek. Ígérje meg, hogy Cosette sosem tudja meg. Szavamat adom! Azt, mit elmondtam, s hogy miért mentem el? Cosette békéért, ha kell, hát legyen! Hitvese óhajtja tiszteletét tenni a főlegény előtt. Édes úr, rémlikták néhány éve egy kiváli bál, hol béhenteg, bészeszer, s kánelye képébe bémeccsentett. Bár úr, Döfenár elszengzetes eseményt nem éltem át. Tűnj innét, tenárjé! Azt hiszed, nem tudom, ki jött közénk. Mondtam én, fém folyát, őt nem teszed bolondá, ne is cifrát térj a lényegre hát. Most, hogy látom magát, eszembe jut Eponin. A mocsokban maguk közt, csak fuldokolt. Ha létezik túlvilág, ott jobb neki, mint itt a földön volt. Úgy bizám, gyászos sors, az élet oly durván reánk tiport. Dúzsgazda, s oly kegyes, adjon esét egy jó élethez. Jóért jót, tudja meg, mátkája atya egy szökött fegyelc. Mi tudtuk réget itt kocskát. Önnek jó pénzért átpasszolnánk. A jó öreg, egy nagy zsivány. Hófehér kezéhez vértapadát. Csúnya ügy, mondját rá. Kínos pénzt kérni öntől egy szép napon, de 500 frank gyors segély, jól jönne nagyon. Az Istenért mondja el, mit tud még. Előbb a pénzt. Úgy esett,
hogy láthattam Jean Valjeant ott a csatornában, a holtetem, mit ő cipelt, egy önhöz hasonló ifjú ember. Ráleltem a sötétben, ezt a kis szuvenírt ott szereztem. Ismerem, az enyém volt, íme az én kieltem, mikor és hogy. Akkor tájt, történt ez, midőn a barikád épp elesett. Így volt hát, most már tudom, Jean Valjean az, ki a megmentőm volt. Fogja ezt, s tűnjenek, Isten bocsássa meg védkeinket. Jöjj Kozett, jöjj siess, áldott a nap és az Úr oly kegyes. Mókás egy vicc, pompás szerep, megjátszani a nagy elitet. Itt jő egy princ, ott egy zsidó, egy rakás buzi, s egy zsereglotyó. Páris szajhaké, fekszik lábamnál a felső tízezer. Csak is én rám vár. Tarhások gyöngye, táncnagymestere, az életet, mit életalmát épem le. Sok törvénytisztelő, adófizető, mit kiköpi a tüdeit, mit gürcölő. Vasárnapok kétnek nyolnak, ervek egy százhohász. Igen, zakatjuk Isten, sebre vágjuk, azt mit jár. Sok is mit ugrász, rázza a farát, ha kitőlnek jó alkalom, hogy beljebb mász. Az ország urai, azok leszünk mi, egy őreség, egy barikádért meghalni. Tudjuk, hogy a szél honnét fúj, érezzük a fényszagát. Ha meg leszek, mint Krőzus Jézus, akkor féljen a világ! Már az éles rám, pár óra még, s időre jár. Azt álmodtam, Kozett volt itt, tudta, hogy meghalok, és sír. Magamban napjaim végén, imádkozom nászuk én, e két gyermeket óvjad, Istenem. Ó, légy kegyes! Áldott légy, ki mindent látsz, nézz le rám. Légy mi rám,
között volt. Most Istenhez jut el. Hozott. Papa, papa, már semmit sem értek. Papa jól van. Úgy tudtam, elutaztam. Kozett, kicsim, hát megbocsátod védkem, azért éltem, hogy a napot megérjem. Csak ön bocsáthat meg nekem, e bolond, hálátlan embernek, hisz önnek köszönhetem, éltem. Megmentett, feláldozta értünk önmagát. Kozett, Kozett, apád egyszer, hogy megsebesültem, ő hozott el a barrikádról, mint a gyermekét, úgy vitt haza hozzá. Hogy itt vagy már. Velem vagy ismét, meghalnom már, nem fáj, áldást hoztál, s békét. Élned kell, papa, még kell, hogy élj, messze még, hogy tőlünk búcsút véd. Igen, Kozett, csak mondd, hogy élnem kell. Talán még lesz öröm gyermekem, ez végső vallomásom. Jól ítélj, ha majd végleg elalszom. Azokról írtam, ki mindig szerettek téged, anyádról, ki meghalt érted, s egykor rám bízott. Jöjj velem, hol nem bánt senki téged, bármi fájt, elmúlt hát tedd le tered. Egyben Isten, tekints le rá, és szánd meg! Ha megbocsátod védkeimet, védj magadhoz, kérlek! Fogd kezem, és lelked így megbékél! Őket nézd, lásd, nem hiába éltél! Ők már tudják, szeretni egy másik embert, az annyit jelent mindenkor, hogy Isten bennünk. Százok, ezrek, hangjazók, hallod az én sötétjéből, egyetlen dal tör fel a népből, eljut majd a fényre föl. Sorsunk kénység és nyomor, szívünkben mégis él remény, egyszer az ír, mint véget él, és a nap felhív. Minden népszakad lesz végre, Isten kertje lesz e föl, és már hívnünk megjött munkra, nem látsz oldus éhező. A puskák is adott el,